Akire mutatok, szólítja Adi. Ügyes vagy. És elég helyes. Akire mutatok, szólítja Margót. Margó! Nem. Még egyszer. Hund a szemecskére. Margó! Vidi, ügyes vagy, jó? Akire mutatok, szólítja Katát. Kata! Szalán! Vivike, állj be oda. Még egyszer, jó? Arba panna húgom, létászott az úton, most kezdődik a nagy vásár, szépen keresztúron. Én is oda mennék, piros kendőt vennék, de a pénzem elvesztettem, így hát hogy is mennék. Szegény Árva Panna, segítsünk hát rajta, kinek nevét kitalálja, az lesz a jutalma. Most akire mutatok, szólítja Vivikét, hund a szemet. Ki volt? Hallottad? Még egyszer. Nem? Petra. Úgy van. Jó. Akire mutatok, szólítja Zalánt. Robi! Kincsőt szólítja. Kristóf volt. Na jó. Maradhatsz is ott, Kristóf. Gyertek ide. Jó? Gyertek. Kristóf vágott, aztán majd folytatjuk utána. Gyere át a pont ide. Jó? Gyere belem a vásárba. Ágó. Gyere belem a vásárba. Juss oda hamarjába. Lehet otthon minden, jó? Anyusz pénzed van, csak minden. Fussuk. Fussuk. Szaladjunk. Adlóbogjon akarjon. Vászul, legvászul. Ezt a helyet nem látunk. Nem vászul, legvászul. Hogyha járok, nem fázol. Adi. Gyertek el. Tessék. Adi, marad. Csak tessék. Vegyenek fehérmázas cserepet, szamardosnak szekeret, kamrájukból egeret, eresszük be verebet, kalapjukból pelleget, egyéb hasznos szereket, nadrág ujját gyökeret, martinak levelet. Tessék, csak tessék vásárolni. Aki vesz, annak vesz, aki nem vesz, az éhes lesz. Áll a vásár. Áll a vásár. Jó volt igazolva, van rakva. Ma még Ma még be, igaz, állja. Nóri és Dávid. Hozzátok ki a képeket. Jó? Hová? Még János? Lássuk. Hova még János? Mindenféle. Vesz valamit, hogy elad? Eladom a bajszot. Mit vesz majd a bajszot? Mit vesz majd a bajszot? A két valaki szíves tálán. Tenger is, mint háborúban felemel. Dani, Kriszti. Hova? Hova benne? Melyek mennek a kerék? Minek? Csacsihoz. Kocsihoz. Kocsi, házakocsi, csacsihoz. Mindjárt visznek a vásár, egy szállra. Ha nem veszik, azon mindjárt valóra mutára. Most ijesztve. Ezt távoltál. Ide. Oda. Úgy oda.
vásárolsz? Minek vásárolsz? Fogd meg, adod. Ki lesz a kecske? Nem, az, aki szépen úgy most te leszel a kecske, és te leszel a gazda. Aztán megfigyelj, és utána. Na jó, fogd meg össze a kezedet. Kecske ment a kis kertbe, a káposztán megette, siess kecske, ugorj ki, jön a gazda megfogni. Kecske, kecske, mit csinálsz az én kertembe? Káposztát ennénk, ha volna. Ültetted-e? Most ültetem. Kapáltad-e? Most kapálom. Öntözted-e? Most öntözöm. Ha én most bemegyek, én kifutom. Ha, ide! Ez könnyű volt! Jól van, kincse, megvoltál, fogsz. Igen. A következő kecske legyen az... Nem. Következő kecske lesz Áronka. Figyelj meg! Jó. Hagyta. Kis kertben a káposztát megette, siess kecske, ugorj ki, jön a gazda megfogni. Kecske? Káposztát? Most? Hangosan mondom, most ültet? Pussá! A gazda lesz Norbi, és a kecske lesz Kakácsa. Jó? Fogd meg! Hamar! Utolsó! Kecske lesz a Kis kertben a káposztát megette, siess kecske, ugorj ki, jön a gazda megfogni. Kecske, kecske, mit csinálsz az én kertembe? Káposztát ennénk, ha volna. Ültetted-e? Most ültetem. Kapáltad-e? Most kapálom. Öntözted-e? Most öntözöm. Ha én most bemegyek, én kifutom. gyere, ide! Mama is ide! Hajta! Van a babottos is. Hogy adom a mindent? Fele, igen, fele, gyere, bele fogadok, többet vissza nem adom. Vannak füstű szokás. Piros alma, beteszlek a fosaramba, hazaviszlek és megeszlek, adjál nékem egészséget. Na most jön Panna. Most Mori, de hangosan. Mori, bordára, pityókát biztódára, hogyha nehéz leteszi, neki
Zsák. Viszi te is. Zsák, tele, zsák. Számol 10-ig, Kriszti drága. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tiszta víz, folyó víz. Hanem tiszta víz, majd a többi meg. Ügyes. Domokos Balázs, Kristó. Kisültek a kifrizsemlé, friss napogos perecek. Leveles lett a pogácsa, gyertek ide gyerekek. Friss perecet vegyetek. Megvenném én ezt a zsemlét, megvenni meg egy perecet. Tessék, kerekes a zsemlét, nem fér a zsebbe. Tessék, akkora vagyunk, úgy sem megyünk. Nő. Tessék. Na, nem fér a zsebbe? Mondja, mi az ára nagyon drága? Egy szép pereces mondóka. Gyerekek szeretik a perecet. Jó robogó sos, jó robogó sos. Aki vesz, annak lesz, aki nem vesz, éhes lesz. Csevere. Fogadom, többet vissza nem adom. Ügyesek. Helyre mentek, én megyek becözíteni. Fogd össze a kezed jól. Süssünk valamit, azt is megmondom, hogy mi. Vízből legyen kerekes, töltelékes, jó édes, sodorba tekerve, róval vélelve, csika-pika rétes, kerekes és édes. Eső lesz. Süssünk valamit, azt is megmondom, hogy mi. Vízből legyen kerekes, töltelékes, jó édes, sodorba tekerve, róval vélelve, csika-pika rétes, kerekes és édes. Vivi és Panya. Mézes bábot. Mézes bábot vegyenek, tükrös szívet, szépet, ide néz törökmét, fele cukor, fele méz. Megveszem én a mézes bábot, adja nekem göz. Csere-bere fogadom, többet vissza nem adom. Vazul és áron. Vazul és áron. Én majd szólom. Kis trombitát. És ez a trombit? Hát akkor? Csere. Debrecen színe rajta. Margó Adri. Hogyacsi be? 3 forint 20. 3 forint 20 Szocsibe ára, leteszem a asztalára. Hogy a kocsonya, hogy? 3 korona a kocsonyája. Ha nem tetszik, lebabrája. Elment a tyúk vándorol,
Hova mennék péntek reggel a heti vásárra? Azt mondják a baromfinak, nagyon nagy az ára. Eladom hát ezt a csukot. Úgysem akar tojni. Nem akarok fészkenülni, csak kokorékolni. Azt mondja, hogy kokorékolni? Mutassatok le. Hiszen ez kakas, megismerem talajállat. Nézzenek csak komámhoz, hogy szép kukori falkát. Még majd édes sapni ki. Ennyi, furcsa dolog. Igazából látom. Most már tudom. Miért nem akar ülni a toját? Én megvettem kakasföldet, ha eladom. Magad is nem sokáról. Szedültesz hozzára, utcún nézzünk utána, de most mindjárt. A hegy. Norbi Zalán, van egy csizma, Norbi, mondjad! Van egy csizma eladó? Hóban, sárban. Hóban, sárban mindig jó? Van kis csizma eladó. Szép varázs a szár. Szép varázs a szár. Hogyha ilyet oldani, bizony sose láttam. Cserebere fogadom, többet visszaadom. Csizmám rajta. Csizmám kopogok, táncom dobogok, egyszer ragyogok, csenhaj aligok. Dani, így pasli. Palipa, nem messze van Oda jutunk. Oda jutunk délre, hiba besenére. Szívben jó van rásoba, jobban viszünk a soba. A kilóván. A kilóval tenni, a többet hiszem megkapja. Én a lobam eladom. Én a lobam eladom. Többet vissza. Többet vissza nem kapja. Csere-bere vakosadom, többet vissza nem kapja. Csere-bere. Többet vissza nem jár. Mindenki a pályán, amely mellettem van, jó? Rajta. Gyerekvédem támadom, nem lehetek barátom, mert a lovam sánta, sánta lovam karika, viszik a mezőre, székasson szeretőt, akik tetszett. Jó. Vasz és domokos Balázs. Van-e ködmő? Ott a ködmő. Vazi. Van-e ködmő? Van-e ködmő? Van kis közülön a jobb, nem varázs a szárán. Vivi. Ágota, Vivi, ide. Van-e szoknya? Van-e szoknya? Eladó, tarkaborka, suhogó, a derekán simuló. Télben nyárban jó. Üssenek. Van-e halál? Menjünk ön. Van-e halál? És Tamás van. Hosszában. Te nem vagy. Megnyalak. Tamáska nincsen? Jó, nem baj. Talán ABC, hol van talán? ABC, Vadrice. Vannak? Oda fordul. Védkalapos.
Ne nézzetek hátra. Nem nézzetek hátra, mert a ördög látja. Veletek a sárba, úgy visz a vásár. Bomlik a nagy vásár. Gyere ide. No, de nem a feneken. Neked adom, ami marad. Neked adom, ami marad, kapsz egy ruhat garat. Csere-bere. Csere-bere, fogadom, tőled vissza nem adom. Csere-bere, vásár, tőled vissza nem jár. Végeladás, nincs maradás, aki vesz, annak lesz, aki nem vesz, édes lesz. Én elmentem a vásárba fél pénzzel, tyúkot vettem a vásárba fél pénzzel. Tyúkom mondja, kit látott, hát itt jó édes tyúkom, mégis van egy fél pénzzel. Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Cicát vettem a vásárba fél pénzzel. Cicám mondja, nyám, nyám, nyám. Bár egy kintyó édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Malatot vettem a vásárba fél pénzzel. Disznó mondja, röf, röf, röf. Hány kintyó édes tyúkom, mégis van egy fél pénzzel. Hajoljunk meg egy jó nagyot, így fogjuk arra fele. Mi már mindenünket eladtuk, a pénzünk elfogyott, úgyhogy most megkérlek titeket, kedves anyukák, apukák, nagymamák, hogy most rajtatok a sor, rajtatok áll a vásár, és meg lehet vásárolni innen is mindenféle szépet, jót, onnan pedig sütit. Megkérem szépen, hogy mindenki álljon oda a portékája mellé, és a gyermekével együtt, jó?